A legtöbb versenyen teljesen egyértelmű, hogy ki végez elsőként, hiszen a leggyorsabb vagy a legerősebb valamiben, de mitől lesz bajnok egy croupier, ennek járunk most utána. Eljutottam a döntőbe, úgyhogy ennek mindenképpen örülök. Nekem az a képességem nagyon jó, hogy oda tudok figyelni a vendégre. Illetve van egy szarkasztikus, kicsi szurkálódós humorom, amit egy vendégtípus nagyon szeret. A szakmában nagyon fontos a vendéglátás, hogy beszélünk a vendégekkel, és meg kell tartani a higgadtságot. Blackjackem van olyan, hogy a duplánál lefele fordítva húzom a kártyát, és csak a végén hadd izguljon a vendég. Illetve, hogyha nekem 16-on van, az utolsó kártyát direkt lassan húzom, hogy hadd izguljon, hogy vajon sok, vagy 17, vagy mi lesz. Sokat számolunk fejbe, viszonylag, tehát összeadás, szorzás, kivonás, ilyen dolgok. Valamint a kézügyesség, az nagyon fontos, a zsetonkezelés, az, hogy hogyan adsz golyót, az, hogy mennyire vagy gyors a kezeddel, ezek nagyon fontos dolgok ebben a szakmában.